És ez nem más, mint a legelső videóm hosszú idő óta, és tényleg nagyon sajnálom, hogy ilyen későn tudok újra köszönni nektek, de teljes mértékben kikészültem az elmúlt időkben, és nem tudtam egyetlen videót se felvenni, viszont most újra indulok, mivel ugye közeledik is a nyári szünet, hasonlók, így sokkal több időm lesz már videózni, és szerintem ez jó dolog, mivel most volt egy kis szünet, nektek is ugye iskola volt, így jobban oda tudtatok figyelni a tanulásra. Gondolom a lószart, csak más videósokat néztetek, mindegy, és nagyon szépen köszönöm azt is, hogy még így is, hogy már fél éve nem rakok fel videót, maximum azt az egy Forma 1-es kis gameplayt raktam fel. Tényleg, még mindig 111-en maradtatok, fú, tényleg ez nagyon szép volt tőletek, hogy még így is bíztatok bennem, hogy egyszer vissza fogok térni, és nem mentetek el, nem iratkoztatok le. Gondolom voltak olyanok is, hogy azért nem iratkoztak le, mert felesleges leiratkozni. Most van ott egy csatorna még a feliratkozás listába oldalt, és akkor mi bajunk lesz abból, hogy ott van egy csatorna, ami nem csinál semmit. Ez így van. Hát szeretnék még egyszer elnézést kérni, és most már visszatértem. Ja, hogy most tudom, milyen videókat lehet várni? Leginkább horror játékokat, mivel én imádom horror játékokat. Autóversenyzős játékokat, hogyha kéritek, bár azt gondolom nem kéritek, mivel az elég unalmas, hogy csak össze-vissza driftelgetek, aztán kit érdekel, őszintén. De legalább egy horror játékban látok egy jó kis befosást, az kész. Viszont az, ami tényleg izgat engem, hogy gondolom a Minecraftot nagyon szeretnétek. Gondolom azt nagyon szeretnétek, tudom is, hogy nagyon szeretnétek, mivel felraktam azt a Forma 1-es videót, és rögtön az első komment mi volt alatta? Mikor lesz Minecraft? De tényleg ez engem kikészít, hogy mikor lesz Minecraft. Akkor lesz Minecraft, amikor lesz kedvem Minecraftozni. És igazából szeptember óta nem Minecraftoztam, nincs is hozzá hangulatom, és nem is úgy tűnik, mintha közeljövőben lenne, viszont nektek csinálom a videókat, és így kéne Minecraft, de maximum úgy tudok megegyezni veletek, hogy hetente egyetlen egy sorozat indul, a hardcore lesz, és hogyha 20 rész alatt leszek, 20 rész alatt meghalok, akkor 10 Hunger Games részt kaptok mellé, hogyha 20 részt fölött halok meg, akkor kaptok mellé 5 Hunger Games részt, és akkor elköszönünk a Minecraft-tól. Ez ugye 20 heti kemény anyag, minimum, mivel hetente egy Minecraft videót terveztem vasárnaponként, és így ti is megkapjátok, amit akartok, nekem se kell túlságosan nyomnom, és abban is megegyezhetünk, hogy ne legyen meg túl korán az a 20 epizód, hogy legalább 15 perces részek lesznek Minecraftból. Na, mit szóltok hozzá? Írjátok le komment szekcióba, remélhetőleg még így is velem maradtok, és remélhetőleg nem csak a Minecraft miatt iratkoztatok fel. Igen, ilyen vlog videók is lesznek, és annyit szeretnék még elmondani, hogy a videó leírásában meg fogjátok találni a Facebook linkemet, viszont hogyha kezemre kattintotok, nem tudom, hogy ezt YouTube-ra meg lehet csinálni, mert lehet, hogy csak YouTube linkeket lehet osztani, de hogyha a kezemre kattintotok, és van itt egy ilyen kis átlátszó négyzetecske, akkor felugratok a Facebook oldalamra, kérlek lájkoljátok be azt, mivel ott ilyen extra videók is lesznek, amikor haverokkal hűlünk. Hát igen. Nagyon szépen köszönöm még egyszer, hogy ennyien velem maradtatok. Hogyha valakinek van Twitterje, azt is megtalálja a leírásban. Szerintem mára ennyit szerettem volna mondani, nem haltam meg, itt vagyok még. Ha tetszett a videó, lájkold, iratkozz fel a csatornámra. Ha akarod, oszd meg Facebookon, de minden a te dolgod. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!